Elkezdenek kritizálni azért, mert elkezdtél valamit csinálni, akkor jó úton haladsz. Nem azért kritizálnak, mert rosszul csinálod, hanem azért, mert jobbá kezdesz. Irigyek! Más vagy, mint a többi. Irigyek! És ezért az emberek irigyek lesznek, és le akarnak vinni a saját szintjükre. Így van, így van. Ez a fiatal Andrew-tét megmutatta a fogafehérjét. Na, ez lesz a nagyon jó csatorna. Irigyek az emberek, bazd meg. Nézzük, mik vannak még itt. Több ember számára egy álom, vagy évek munkája. De mi van, ha én azt mondom, hogy 2 hónap alatt értem el ezt a YouTube díjat, és azóta már bevételt generáltam. A terv az volt, hogy csináltam egy konkrét új csatornát, és elkezdtem tartalmakat gyártani minden egyes nap. Ez folyamatosan. Benji Spark. Na, nézzük. Mit csinált a Benji Spark? Benji Spark Shorts. Tehát mások tartalmát letöltötte TikTokról, és felrakta YouTube-ra. Ez ebből generálta a pénzt, úgy látszik. Aha, oké. I see. Egy ilyen nagyon vagány, szexi díjat is kaptam, és ahogy mondtam, bevételt generáltam. Ha érdekel, hogyan értem el ezt a hatalmas sikert, írd le kommentbe, hogy Jéti, és egyből küldjük neked az információkat. Kommentbe kell leírni, hogy küldjék az információkat. És akkor elő lehet fizetni a kurzusukra, hogy te is híres legyél. Wow, ez nagyon kemény. A videók jelenleg a fénykorokat élik. Amíg te görgeted ezeket a tartalmakat, én addig pénzt keresek velük. Konkrétan 2 hónap alatt hoztam létre ezt a szart, és jelenleg már 450 000 feliratkozóval rendelkezek, ami mondhatjuk nem olyan rossz dolog. Ha te is szeretnél egy ehhez hasonló YouTube díjat, akkor írd le kommentbe, hogy JT, és egyből küldjük neked az információkat. A shorts videók jelenleg a fénykorokat élik. Leírtam. Furcsa belegondolni abba, hogy az élő tartalmakat egy magyar ember hozta be. Gattyán György története egyszerre példaértékű és ellentmondásos. Példaértékű. A 2000-es évek elején felismerte, hogy az interneten... Persze, hogy példaértékű, hát a legnagyobb ember, aki a példaképük, az az Andrew Tate, aki ugyanezt csinálta. Hatalmas igény mutatkozik a felnőtt tartalmak iránt. Így megalapította 2003-ban a Live Jasmine platformot. Ez a szolgáltatás hamar piacvezetővé vált a felnőtt streaming területén, és Gattyány egy üzleti birodalmat épített fel. A Live Jasmine nem csupán egy platform, egy illúzió. Gattyány György egy milliókat keres ez a srác, abból, hogy külföldi tartalmakat lop le, és egyetlen egy angol szót nem tud kiejteni. Illúziót ad el. Bár világszerte elismerik az üzleti sikereit, és ő ma Magyarország egyik leggazdagabb embere. De nem mindenki tartja példaértékűnek az utat, amit vár. Azt az ű-betűt nem tartom példaértékűnek, egy másik fontot keressetek, meg hogyha már ekkora milliómosok vagytok a tartalomgyártásból. Azon gondolkodom, hogy az emberek miért vesznek a boltba ásványvizet, hiszen folyik a csapból. Aztán rájöttem, hogy mi az oka. Na mi? A Szent Király. Azt fogja mondani, hogy ezek a cégek nagyon gonoszok, és direkt olyan mintákat tesznek rá, hogy te ezt megvegyed, és ez egy státuszszimbólum lesz, hogy te iszod a palackos vizet, mert te megteheted. Ezt fogja mondani. A valóság pedig az, hogy a palackos vízben sokkal több értékes anyag van, nincs benne annyi szennyezettség, és van buborékos. Ez a harmadik, amit álltok megmondani. Rái nem vizet ad el, státuszt ad el. 2003-ban Levente átvette a családi céget édesapjától, ami akkor még 200 milliós veszteséggel működött, és főleg üdítőitalokkal, gyümölcslevekkel foglalkozott. Ekkor határozta el, hogy az ásványvízre összpontosít, mivel a cégnek már volt egy jó forrása a Szent Királyban. Apja mindig azt mondta, hogy ez a világ legjobb vize, de sokáig ezen csak nevettek. Végül 2004-ben tényleg elnyerte a világ legjobb ásványvize díjat. A Szent Király ma évente 500 millió üveg ásványvizet ad el. Hol volt a tartalom ebben a videóban? Most mit tudunk? Státuszt ad el. És ez miben nyilvánul ez meg, amit most itt mondott nekünk az őrült fiatalok? Semmiben, hát nem tudtuk meg. Na nézzük, státusz. Minek a státuszát adja el? 250 forintba kerül ez. Minek a státusza? Ha eddig folyton ezen gondolkodtál, akkor javasolt további folytonos gondolkodás. Nem tudod, mit jelent a státusz, vagy összekeverted a Szent Királyt a Ferrarival. Ilyen az, amikor egy általános iskolás próbál nagyot mondani, aztán valahogy nem mond semmit, csak egymásra pakol egy-két jó hangzó mondatot. Plusz Balogh Levente is elég sok helyen kiemeli a brand építést, nos a Szent Királyi víz az csak egy brand, a brand pedig egyenlő a státusszal. Igen, a Balogh Leventének az a státusza, hogy ő ennek a brandnek a főnöke. Ez az ő státusza, ez ennek az egy embernek a státusza.
Ebben a formában igaz az, amit mondott. Értékeld saját magad, hiszen arra, hogy alulértékeljenek, ott van az egész világ, ott vannak sokan, akik próbálnak téged lehúzni. Ha? Ennyi? Ez is egy full másik embernek a videója, és csak föltöltötték. Az élet nem igazságos. Nem mi folyásoljuk be, hogy hova születünk, miként születünk, milyen körülmények között kell felnőnünk. Ezeket nem mi folyásoljuk be. Nem mi folyásoljuk be. Szerencse vagy nem? Erre nincs konkrét válasz. A jók veszítenek, a rosszak nyernek. Szóval légy hálás, amit van. Légy hálás, amit van. Ezt mondta? Ezt jól hallottam? Légy hálás, amit van. Mikor elkezdenek kritizálni azért, mert te elkezdtél valamit csinálni, az azért van, mert irigyek, igen, ezt A tudjuk. mai generáció egyik legnagyobb problémája talán az, hogy azok az emberek, akik tenni akarnak az életükért, akik jobbak akarnak lenni a társadalomban, azokat kinevetik. És pontosan így van a YouTube automatizációval. Az első 100 feliratkozódnál kinevetnek. Az első 1000 feliratkozódnál csöndben maradnak. Az első 50 000 feliratkozódnál már követnek. És az első 100 000 feliratkozódnál pedig tanulni akarnak tőled. Ki a kutya f***om akarna tanulni tőled, bro? Fogtál egy YouTube csatornát, létrehoztad egy ilyen mintával. Azt nézd! Wow! Juhú! Új csatornám van. És erre letöltöttek kibaszott sok külföldi videót, amire raktak feliratokat, meg ilyen undorító indexképeket csináltak hozzá. Ennyit csinált, semmi más nem csinált. This Karen is a jealous girlfriend. Ráadásul AI hang van benne, tehát még nem is az ő hangja van ott. Tehát nem adott hozzá semmit ez a tartalomhoz. És még csöcsök is vannak benne, de ezzel is csak 300 megtekintést sikerült elérnie, bassza meg. 2000 megtekintés van ezen a videón, 1100, 5000, 5000, 18.000, 4.000, 7.000, 18.000, itt van egy 300 000-es, na. This Karen shattered her glass because her food was lukewarm. Wow. És hol a kredit? Hol van az, aki csinálta ezt a videót? Sehol. Sehol nincsen kredit. Lehet népszerű szerint rendezni, de hát valamelyiket biztos felkapja. A YouTube Shorts algoritmus az alapján működik, meg amúgy a TikTok is, hogy mennyiség, nem a minőség a lényeg. Teljesen le van szarva az, hogy te lopod a tartalmat, vagy hogy te mit csinálsz a tartalomba, hogyha azt az emberek megnézik, akkor azonnantól kezdve felkapott tud lenni. És igen, ez működik sajnos, és látszik is, hogy működik. Nem tudom, hogy ebből a feliratkozókból mennyi igazi, vagy hogy ez real-e. Money glitch, de ő erre büszke. Tehát ő erre büszke, én ezt titokba csinálnám. Hát bazeg, ha ezt csinálnám, elásnám magam, hogy ebből keresem a pénzemet. Inkább azt mondanám, hogy nem tudom, lábképeket adok el, vagy nem. De érted, ez szánalmas. Erre büszke valaki. És tanulni akarnak tőle. Ennyire nézi saját magát, bazd meg, hogy az emberek tanulni akarnak tőle, hogy ezt hogyan lehet csinálni. Hát ezt megtanuljad. Ezt 2 perc alatt megtanítom ingyen bárkinek, hogy hogyan kell ezt csinálni. Te is egy ugyanilyen YouTube díjat, és szeretnél a YouTube Shorts-szal bevételt generálni, írd le kommentbe, hogy siker, és amúgy elmondom nektek a YouTube Shorts bevételemet, hogy milyen nagy bevételekről van itt szó. Na figyelj, az elmúlt 28 napban kerestem 440 forintot, az azért elég jó. De nézzük a lifetime-ot, Összesen 5200 forintot kerestem Shortsból az egész YouTube csatornám élete során. 5500 forintot kerestem belőle. 5000 forintot kerestem, tippeljetek mennyi megtekintése. Egy tippet, egy számot írjatok be. Kíváncsi vagyok, hogy mit írtok. Milán találtál először. 3 millió megtekintésből kerestem 5000 forintot. Ezért megéri előfizetni szerintem az ő kurzusára, srácok. 3 millió megtekintésből 5000 forint. Nagyon megérős. Viszont azt hozzátenném az ő védelmébe, hogy az én megtekintőim magyarok voltak. Az övé meg nem. Tehát az azért egy kicsit változtat a dolgokon, de nem túl sok pénzt ad. Küldjük neked az információt. Már küldik is az információkat privátba. Ez a legjobb amúgy, hogy privátba kell hirdetni a dolgot, tehát írnod kell kommentbe, és akkor elküldik neked privátba a dolgot. De ez amúgy automatizált? Nézzük már meg, hogy írok ide is egy Y-t. Tehát az érdekes, hogy nem is a videóba hirdetik, hanem úgy hirdetik, hogy írjál rájuk, és akkor majd ők segítenek. Tehát ez már alapban egy elég nagy red flag. Van nagyon sokatok, illetve nagyon sok tartalomgyártó évek munkájával tudta csak megszerezni azt a YouTube díjat, azt a 100k-s vagy 1 Hát igen, mert ők munkát tettek bele, meg energiát, te meg csak leloptad mások tartalmát, és azzal keresed a kenyeredet, ami még mindig egy szánalmas dolog. Tehát ne hasonlítsuk össze azzal, hogy az emberek munkával mit értek el, meg az, hogy te mit értél el, mert ez nem munka. Milliós, akármilyen YouTube díjról beszélünk, de több éves munkáját, akár 10, vagy akár 15, vagy 20 év munkájával, de van, hogyha én azt adom neked, hogy azt a YouTube díjat, amit én szereztem,
ezt a 100k-s YouTube díjat. Ezt összesen 2 hónap alatt szereztem meg, és azt kell, hogy mondjam nektek, hogy ez neked is lehetséges. Az öcsémmel csináltunk egy olyan kurzust. Egy kurzus! Az őrült fiatalok klubja! Azt a kurva geci! A harcosok klubja itt van előttünk, srácok, az őrült fiatal ott ül, nézd meg, milyen gazdag, látod? Mennyibe kerül ez a kurzus, hogy elmondják, hogy le lehet tölteni videókat YouTube-ról? És nem középen van amúgy, igen, ez is nagyon gázos. Úgy kezeli ezt a YouTube-os díjat, mint hogyha Nobel-díjat kapott volna amúgy, tényleg. Te is tudsz szerezni magadnak egy ilyen YouTube díjat, vagy 2. Csak menj el dolgozni, bro, vagy csinálj értelmes tartalmat, mert most tényleg az egyik csatornádon azt csinálod, hogy lököd a vakárt az embereknek, hogy te mekkora király vagy, meg milyen gazdag vagy, milyen fiatalon, és hogy vegyék meg a kurzusodat, meg ilyenek. De hogyha te olyan kurva sok pénzt keresnél azzal, amit csinálsz, akkor nem lenne szükséged arra, hogy egy kurzust adjál el az embereknek. Nem? Hogy még abból is pénzt keressél. Nem? 15 000 forint ez a kurzus? Ne idegesítse. Itt van. 15 000 forint YouTube automatizációs tanfolyam. Egyszeri kifizetéssel örökilleti hozzáférés szerzel a tanfolyamhoz, amely 6 videóból és 1 PDF-ből áll. Azt a rohadt. 6 videó és egy PDF, srácok, ez nagyon megéri. Nagyon jó ez az AI generált kép is mellé. Gondolom ebbe is kurva sok munka volt. Ezt meg lehet venni, és megtanítanak arra, hogy letöltsél videókat, és tegyél hozzá feliratokat. Na jó, most megtanítanak erre titeket mindannyian, hogyha akartok ezzel pénzt keresni úgy, ahogy ő, akkor megmondom, hogy kell ezt csinálni. Figyelj, elmondok mindent, ami benne van ebbe a kurzusban. Keressel valami olyat, hogy mit tudom én, várjál, TikTok 2024 most popular funny, ezt beírod, de most az a baj, olyat kéne keresni, aminek a mérete az ilyen TikTok méretű. Tehát olyan videót vágjatok ki ebből, ami olyan, hogy mit tudom én, ez a videó mondjuk tetszik neked, ez. Kell egy AI hang, és oda is kell írni, és akkor ez a nő azt hitte, hogy Tarzan lesz, de nem sikerült neki. Nézd végig, hogy megnézd azt, hogy hogyan mentették ki őt a vízből. Vajon megmenekült? Túlélte? Ez a férfi nagyon beütötte a fenekét. Vedd meg a kurzusom! Ahol meg beszélnek az emberek, ott ugye azt kell feliratozni, amit ők mondanak, az nagyon fontos, hogy az mindig legyen feliratozva, és ezt angolul kell csinálni. És a feliratozást azt nem muszáj egy kézzel beírkáljátok, mert ez túl sok meló lenne, az AI meg tudja csinálni. Van egy Descript nevű app, amin még akár ingyenesen is meg tudod ezt csinálni. A Szabó Viktornak van erről videója, tutoriál videója, és hogy olyan kell ezt használni, és ja, meg tudjátok csinálni ezeket a tartalmakat ingyen és bérmentve, de ők azt mondják, hogy ez automatizálva van amúgy, tehát ez automatizációs tanfolyam, tehát ők még valami AI-t is használnak hozzá, gondolom, ami miatt ezek a videók automatikusan létrejönnek, és akkor neked semmit nem kell csinálnod, mert konkrétan van egy szervergép, ami letölti ezeket a videókat, feliratozza ezeket a videókat, és kirakja ezeket a videókat, de akkor kérdem én, hogy hol van a munka? Hol van ennek az a része, ahol te dolgoztál? Ez nem szürreális? Ez az ő csatornájuk? Egyik napról a másikra lett nekik, nem egyik nap, május 27, június 3. Hát figyelj, 150 000 feliratkozót szereztek cirka 1 hónap alatt. Az úgy legitnek tűnik, miről beszélsz. 10 perc alatt írok egy ilyen scriptet, de ezt hogy engedi a YouTube? Engedi a YouTube. Teljes mértékben engedi a YouTube. Nyugodtan automatizáltad ezeket, ezt le van töltve más platformokról, az összes videó, és rárakod a feliratot, ennyi. This Karen thinks I'm a criminal. This Karen thinks she's a security guard. Elfelejtettem, hogy zenét is kell alávágni. No, you're saying right here. Stop filming me! If you hate Karen, subscribe. És ez nagyon fontos, ezt is elfelejtettem, hogy azt a végére oda kell rakni, iratkozzanak föl. This Karen thinks she's a cop. No, what are you doing? Ez meg ugyanaz a videó amúgy, ez full ugyanaz a videó, csak egy... This Karen. Csak egy másik snit belőle. Tehát még nem is mutatják meg az egész videót, csak egy részt megmutatnak belőle, aztán ezt is, és akkor valamelyiket csak meglátják. This Karen tried to cut. This Karen trapped. This Karen attacked This Karen shot. This Karen claims her. This Karen called the. This Karen got mad. This Karen freaked. This Karen is just. This Karen got angry. This Karen is. This Karen is. This Karen is disrespectful. This Karen is scary. This Karen is too crazy. This Karen is scary. This Karen is crazy. This Karen is scary. This Karen is a. This Karen is a criminal. This Karen is foolish. This Karen went crazy. These are 3 Karens in the wild. This Karen was mad about her. This Karen is a jealous. This Karen got mad because this Karen is crazy. This Karen hates. This Karen is creepy. This Karen went crazy. This guy desperately wants to keep doctors away. He probably doesn't like eating apples the usual way.
Hogyha látjátok, hogy ilyen van, ez is nagyon jó, tehát és láttátok, hogy itt úgy csinálta meg a kapcsolatot az emberrel, hogy így, hogy csak simán eszi, hogyha innen indult volna a videó, akkor lehet, hogy eltekerték volna. De így, hogy mondott is valamit az elején, így már megvan az engagement, és akkor lehet, hogy ott marad valaki. Tanuljátok, amiket most mondok amúgy, mert ezért ő pénzt kér amúgy. Szóval, hogyha gondoljátok, akkor küldjétek a sok pénzt. This guy is literally helpful. Literálisan helpful. Person several $1 million. Szó szerint segítőkész ez az ember. Nézd meg! Azt nézd! Ez nem... tuti nincsen skriptelve ez a videó. Ez is egy random, igénytelen szar videó letöltve. Ami nyilvánvalóan skriptelt. Elfolyt a magzatvize. Alright. Don't make any sudden movements. Oh! I really need to. You need help? You need help? My Uber's right there. If you love your mom, subscribe. Na vajon kiket céloztak meg ezzel, hogy if you love your mom, subscribe? Ha szereted anyukádat, iratkozz fel. Ez olyan, mint hogy imádod az oxigént? Akkor fizess! Mert én árulom, nekem küld az összes pénzt. Tőlem jön az oxigén. Hogyha nem küldesz pénzt, megfulladsz holnap reggelre. Amúgy kiraktam az egyik videóját sztoriba. Mutatom, hogy mi volt a válasz rá. Valamúgy válasz volt rá, nem bírt a seggén maradni. Nézd csak, ez volt a válasz rá. Legkevésbé gyerekes interakció. Nem is válaszoltam rá, csak belájkoltam, hogy hadd érezze a törődést. Egy rendvideót minimum. Tehát az, amit én csinálok, azt gondolom rossz. Ő szerintem, mert én másokat kritizálok, és akkor irigy vagyok. Tehát gondolom, akkor én őrá is irigy vagyok, mert ő nagyon-nagyon sok pénzt keres a YouTube videók lopásával. Én meg csinálom őket, szóval irigy vagyok. Remélem nem fogja letölteni a videóimbat és angolul átfordítani őket, az nagyon rossz lenne. Mennyien követik ezt az oldalt? 11 000 ember követi ezt. Ezek emberek amúgy? Na, amúgy magyaroknak tűnnek. Kiléptem a Matrixból. Nos. Sziasztok, paraziták! Kiléptem a Matrixból. Végre. Annyi hozzáfűzni valóm van ehhez az egész iskolához, ez a Matrixhoz. Ugye mindig nagy téma, hogy milyen ünneplőbe jössz. Hogy inget, fehér inget kell felvenni. És akkor megnézed az iskolát, egy évnyitót, és mindenki fehér ingbe van. A kurva anyjukat. Az összes egy degradált droid. És akkor, ha nincs rajta egy fehér ing, a csicska vagy... Mi van? Hát én is felvettem egy inkpólót, meg ki a faszt érdekel, nem tök mindegy. És így is. Ez is egy fullos szett. De egyébként feketébe akartam jönni, mert gyászolom a nyári szünetet. De ez van. Úristen, a nyári szünet, jaj! Amikor még homokoztunk, milyen jó volt otthon homokozni, meg Minecraftozni. És a nyári szünetben meglátta az Andrew Tate videókat, és szeptembertől beszürkült az összes videó. Bru a Matrixban él és próbál olyan tanácsokat adni, hogy hogyan juss ki onnan, mintha egy vak tanítana festeni. Puv, amikor a legnagyobb utálód egyben a number van rajongód. Én tényleg imádlak, mert elég egy videód egy napra, hogy kitöltsem a cringe faktoromat. Forma az nagyon nagy forma amúgy. Amikor a legnagyobb utálod egyben a number one rajongód is. Valaki rosszat mond rám, biztos imád engem. Újra itt az iskola, újra itt a munka, és vége van a nyárnak. Ezek az érzések vannak benned is, nem? Bennem egyáltalán nem. Hiszen nem úgy kell felfogni ezt, hogy... De most mondta az előbb, benne nem ezek az érzések vannak. Az előbb mondta el a videóban, hogy hiányzik neki a nyári szünet. Most mondta el az előbb. Itt az iskola, ami további szenvedést ad, vagy újra itt a munkahely, vagy bármi olyan dolog, amiben te éppen benne vagy. Hát igen, ez jó, hogy így fogalmazta meg, mert ő biztos, hogy nincs benne a munkahelybe. Hanem úgy, hogy teljesen új lehetőséget ad neked az élet. Új lehetőségek várnak. Wow. Újra itt. Légy önmagad, szeresd magad, ne foglalkozz másnak a véleményével. Na ez itt lesz a probléma. Igen, hogyha egy ignoráns köcsög akarsz lenni egész életed során, és bárki rosszat mond bármiről, amit te csinálsz, te azt úgy fogod felfogni, hogy azok az emberek irigyek, akkor 60 éves korodra arra fogsz ráeszmélni, hogy nincs melletted egy kurva ember sem, aki szeret téged, csak max olyanok, akik ki akarnak téged használni. Ja, mert ezeket fogod ezzel a viselkedéssel bevonzani. Sajnálom, de ez így van. Ugyanolyan embereket fogsz bevonzani, mint amilyen te vagy. És ezen kell elgondolkodni. De ja, tehát én szerintem kell adni másoknak a véleményére, és pont úgy tudunk tanulni egymástól, mert emberek vagyunk, az emberek hibáznak, ezzel semmi probléma nincs, hogy hibázik valaki, de hogyha belátja a hibáját, az egy sokkal emberibb lépés, mint az, hogy azt mondja, hogy te irigy vagy. Én úgy gondolom. Ne felejj meg másoknak, ne felejj meg a barátoknak, ne felejj meg a közösséget. Csak ne felejj meg senkinek. Mindjárt levetkőzök messzenre, és berakom a kamerába a faszomat, mert nekem olyan kedvem volt. Nem akarok megfelelni senkinek. Hát kapjátok be a faszomat, nem? Hol élünk? Hogy lehet ilyen tippeket mondani valakinek? És erre hallgat valaki. Hát nagyon remélem, hogy nem. Ez mi?
Mert ha megfelelsz másoknak, boldogtalan leszel. Fogod jól érezni magadat a saját bőrödbe. Ne felejj meg a divatnak, a trendeknek. A divatnak, és mutatott egy nesztelen nőt. Akkor ezzel kinek akartál megfelelni? Ja, azoknak az embereknek, akik csak a csöcsök miatt kattintanak a videókra. Tehát meg akartál felelni másoknak. Gratulálok. Egyedül csak önmagad légy. Ez a legjobb út ahhoz, hogy boldog legyél, és sikeres. Önmagad, azt a kurva mekkorát mondod. Hát ezt a ChatGPT-nek beírom, bazd meg, hogy adjon egy tanácsot, ez lesz az első, geci, hogy légy önmagad. Wow! Ez igen, és hova tovább, hogyha már önmagad vagyok? Vagy mi van akkor, hogyha én önmagam vagyok, de egy geci szarember vagyok? Egy kibaszott szarember vagyok. Akkor önmagam vagyok, de mégis egy szarember. Akkor boldog leszek? Vagy szaremberként is lehetsz boldog igazából, meg buta emberként is lehetsz boldog, csak hát nem igazán gondolom, hogy az a megfelelő lépés, hogy tényleg irigyek az emberek, meg akkor én nem akarok neked megfelelni, mert te lehúzol engem, és mindenkit ellöksz magadtól, és akkor ott találod magad, hogy kajak, egy senki vagy, úgyhogy nincsenek barátaid, nincs senki melletted, nincs egy szerelmed, nincs semmid, de max pénzed van. És akkor húha, milyen gazdag vagyok, itt van a Rolexem, megtörlöm vele a könnyeimet. Majd eladom a Ferrarit, hogy megetessem a nem létező gyerekeimet. Az a baj, hogy faszom 17 éves a gyerek, vagy 18 éves a gyerek. Egyáltalán nem látja át az életnek ezeket a dolgait. Még én se látom át amúgy. Az, hogy ennyire leegyszerűsítjük ezeket, ez gecigáz. Jó, Istenem. Minek jársz étterembe, ha nem az borravalót? Nem értem azokat az embereket, akik úgy mennek el étterembe. Nem elég, hogy az árakat is basztatják. Még borravalót se képesek otthagyni. Van egy 9800-as számla, 10 000 forinttal fizetünk, és ezt a 200 forintot is akarjuk vissza nagyon-nagyon mérgesen és akaratosan. Szerintem nem akarnak vissza 200 forintot a legtöbb ember amúgy. Az meg a másik, hogy azok az emberek azok azért dolgoznak, hogy megkapják a pénzüket, nem pedig azért, hogy én fizessem őket. Tehát én azt fizetem ki, amiért én fizettem, és szerintem ez így a jó. És azok az emberek, akik ugye dolgoznak, nem pedig másoknak a videóját töltik le, azok látják is a pénznek az értékét, és lehetséges, hogy valakinek az a 200 forint az többet számít, mint az étteremnek. Hogy fogsz így kitörni a Matrixból amúgy? Meg akarsz felelni az éttermeknek az etikettjének, amit azért találtak ki, hogy pénzt keressenek belőlünk, és jobban lehúzzanak minket, mint ami alapból is lehúzós, mert a kajának az előkészítése max 1000 forint, neked meg eladják egy 10-esért. Azért jött ez létre. Ez is egy Matrix. Ebből is ki lehet törni akkor, nem? Full, ugyanazokat a dolgokat tudnám visszamondani, amit ő mond, mert butaság. Butaság ilyen dolgokkal érvelni. Azt tudja, hogy a borravalót nem a személyzet kapja meg a végén? Szerintem nem. Szerintem nem tudja amúgy. Ember. Normális vagy? Egy ember, akinek eleve is szar a fizetése, és még sznobként megjátszod magad, hogy te étterembe mész, ki is rakod nyilván Instára, mert nyilván nem mehetsz el soha az életedbe ilyen helyekre, de most ez egyszer elmehet, hogy ki fogod posztolni. És nagyon durva, hogy ezt kiposztolod, és azok után, mikor megjön a számla, még remegsz is, hogy vagy mekkora számla. Most felszámolom egy kis szervizdíjat. Anyádat! Ne menj el akkor étterembe, hanem akkor menjél haza, és akkor vedd meg a Lidlbe, az Aldiba az ételt, és főzd meg magadnak. Ha nem vagy képes fizetni, plusz borravalót, és nem olyan borravalóról beszélek, hogy 200 forintok, vagy 100 forintok, hanem van egy számla, amit megkapsz mondjuk 10 000 forint, és annak legalább az 50%-át add rá. 5000 forintot minimum. És így azt mondom, hogy így menj el éttermezni. Amúgy nem menjél éttermezni, nem. Persze, imádom osztogatni a pénzt amúgy, nem? Tehát ez tök jó dolog. Srácok, mert bemegyek a Tesco-ba, érted? Ott kírja a gép, hogy fizessek 20 000, tudod. Rácsippantam a kártyámat, meg minden. Én még megkérem bazd meg a kasszást, hogy húzzon le már még 30 rágót nekem, amit utána tegyen vissza a polcra, mert én még akarok fizetni a Tesco-nak. Olyan jó, hogy létezik a Tesco, és el lehet menni oda, srácok. Imádom a Tesco-t. Lehet, hogy is az edzőterembe jár tanulni amúgy. És még nem vagy képes borolót se adni, akkor neked ez nem való hely. Nem, az neked nem való hely. Ez az a fajta ember, aki az étteremben 50%-ot jattol, de 3 cselit nem tud felsorolni. De úgy tényleg, hogyha ennyire osztogatni akarjuk a pénzt, legalább a 200%-át már akkor az összes pénzemet ott hagyom az étterembe, azért mert egyszer ettem, és nem is volt finom mondjuk. Ezt amúgy illendőségből szokták az emberek csinálni, nem pedig azért, mert ők ennyire szeretik az éttermet, ez egy ilyen illendőség, de én szerintem amúgy ez is fasság. Nem hiszem, hogy kötelező neked adni jattot, mindenki annyi pénzt ad, amennyit szeretne. De ja, hogyha már ilyen kurva gazdag vagy, akkor inkább jótékonykodjál, bazd meg. De tényleg. Nagyon sokszor kapom meg ezt a kérdést férfiaknak, titulált emberektől, akik lényegében fiúk. Júj. Mondta ezt egy 18 éves srác, akinek még szőrzet sincs az arcán. Fel nekem nap mint nap, hogy hogyan írjak rá egy lányra. Normális vagy? Nem rá kell írni egy lányra, el kell hívni randira. Oda... Jó, és hogyan hívod el randira, ha mondjuk interneten ismerted meg?
mész, és elmondod következetesen, hogy mik a szándékaid felé. Nem... Te kurva! Én nem akarok téged baszni, és rengeteg pénzem is van, gyere ide! Ezt kell mondani a nőnek, és akkor jön. Az van, hogy ráírok, szia Mizu, meg ilyesmi. Hol? Egy kisfiú teszi ezt az óvodán, meg az általános iskolába. Egy férfi oda megy következetesen. És elhívod mondjuk randira egy szép étterembe, és a szép étteremben te fizetsz ki minden egyes számlát, hogy érezze azt, hogy te vagy a férfi, hogy ő te fogod... És megy alatt a Sigma Yeet. Hát te fog érezni a nő, hogy te vagy a férfi. Hogy fizetsz az étterembe. Ez ragebait amúgy fix. Védelmezni. Te tudod védelmezni. Amúgy igen, az teljesen igen. Pont ebben nyilvánul meg, hogy egy férfi mennyire férfias, hogy mennyi pénze van. Oh. És biztosítod neki a biztonságot az életébe. Az a biztonság, max pénzügyi biztonságot biztosítasz egy nőnek, hogyha ez az elsőleges dolog egy nőnél, hogy a randinál te fizetsz. Hát most ne haragudj, amúgy én szerintem pont így lehet letesztelni azt, hogy egy nő mennyire nő, hogyha már itt azt is mérlegeljük, hogy mennyire férfi valaki. Tehát, hogyha mondjuk megmondod a nőnek az első randi, hogy ezt most felesbe fizetitek, és a nő elkezdi azt mondani, hogy mi az, hogy felesbe, milyen férfi vagy te? Red flag, hagyd ott a picsába, ez egy kurva. És hol a borravaló? Remélem azt is elmondja, abból látja a nő, hogy mekkora borravalót adsz, hogy mekkora férfi vagy. Felezzük meg a számlát. Nem, te fizetsz mindent, hogy tudja azt, hogy te egy férfi vagy. Wow. Nagyon örülök neki, hogy maradnak még igazi férfiak a fiatal korosztályban is. Andrew Tate from Wish. Apámat elbaszta a postás autó. Bro, kikapott FIFA-ba. Azt én se értem, hogy mostanában mi ez a felezős di. Nagyon sokszor hallom ezt, nekem mindig az a normális, hogy én fizetek. De miért kéne a férfinak fizetnie? Nem értem. Kajak. Nem értem. És akkor gondolom, ők azt is gondolják, hogy a nőnek meg otthon kell maradnia, mosogatnia, meg a gyerekekkel lennie, a nő az nem dolgozhat, meg ilyen dolgok. És mi van, hogyha mondjuk a csaj jobban keres, mint én? Akkor nekem kell fizetnem, hogy lássam, mekkora férfi vagyok, aztán, hogy igazából nincs is annyi pénzem, mint neki. Csak azt akarom mutatni, hogy nekem mennyi pénzem van. Mert akkor meg egy hamis személyiséget mutatsz a lánynak. Ez szerintem ilyen régről megmaradt dolog, nekem is anyámék ezt vallják, hogy fizessem a nőnek a dolgait. Hát jó, meddig lehet ezt csinálni, érted? Mert hogyha egész életedben ezt csinálod, akkor meg olyan nőket fogsz csak találni, akik ki fognak használni téged. Mert most érted, hogyha a nő ezt nem várja el, és te annak ellenére is megcsinálod, amúgy az oké, ez teljesen egy cool dolog, adom. De hogyha a nő elvárja azt, hogy te fizessél, az baj. Az nagyon nagy baj. Mi van, hogyha azt mondom neked, hogy 6 hónap van még hátra? 6 hónap van még hátra ahhoz, hogy elérj egy tökéletes testet, amit mindig is szerettél volna. Mutasd a testet! Egy olyan bevételi forrást, amit mindig is szerettél volna. Hogy egy olyan autód legyen, amit mindig is szerettél volna. Hogy olyan nőd legyen, akit mindig is akartál volna. Olyan karriered legyen, amiért mindig is álmodtál. Hogy olyan életem... Ne, minden nap fel kell kelnem. Úristen, ilyet még sose csináltam. Pedig eddig hetekig szoktam aludni, de most sem minden nap fel kell kelnem. Így már nem fog menni. Nagyon fontos, hogy ezért neked tenned kell. No ne, az összes YouTube videót le kell tölteni. Igen, a következő 6 hónapban neked bizony minden egyes nap fel kell kelned. Meg kell tervezni a napot. Meg kell azt, hogy elérjed ezeket a célokat, amiket most felsoroltam. Hiszen tudom, hogy neked is mind ott van, minden egyes terv a fejedben, minden egyes dolog, amit elképzeltél, minden, amit el akarsz érni, az ott van benned. De ehhez mindenképp bele kell tenned azt a bizonyos munkát, és azt csak akkor fogod elérni, hogyha tényleg megteszed azokat a lépéseket, amiket a következő videóban elmondok. Mi van, hogyha azt mondom neked, hogy... Itt ez a következő videó. Ez a következő videó. Miért ő? Miért nem engem választ? Fogd be a pofád, és jöjj rá, hogy ez egy férfi útja. Mindannyian átmegyünk ezen. Lehet durva hallani, de igaz. De azért mondom, mert törődök veled. Ez nem valami álombeli, önsegítő hülyeség. Tényleg törődöm veled. Nézz a szemembe. Azt mondtam, nézz a szemembe. Oda nézek. Én is átéltem. Szar volt. Ne, megcsalták. Nehéz volt átmenni rajta. Hát viszont a csajodon könnyű volt átmenni, elég sok embernek akar ezek szerint. A szívfájdalom a legjobb dolog, ami egy férfival történhet. Miért ő? Hát egy férfival. Hol a férfi itt? Nem látom. Soha nem lesz belőle semmi. Amit te egy hónap alatt keresel, az nekem kb. Egy hét, és mégse kell érte 8 órába bent rohadni sehol. És te erre még büszke vagy? Büszke vagy arra, hogy a testedet árulod? Hát inkább, ő legalább a saját magának csinálja a tartalmát. Még ő is többet tett a pénzért, mint te. Ő legalább megtesz annyit, hogy levetkőzik és lefotózza magát és kirakja.
OnlyFans-re. Te mit csinálsz? Letöltöd mások videóit, és kirakod őket a kibaszott interneten. Ilyen videókat töltesz le, és kirakod shortsba szöveggel, és wow! Azt a kurva. Büszke vagy arra, hogy neked nem kell elmenni dolgozni? Nem gondolsz bele abba, hogy mennyi férfi szenved azért, hogy eltartsa a családját, hogy eltartsa a gyerekeit, hogy eltartsa a feleségét. Te meg itt osztod az észt, és azt gondolod, hogy ez a normális. Az a normális, ha a testedet árul. Amúgy mouthbreather. Hallom, hogy lélegzik, és folyamatosan a száján keresztül lélegzik. Amúgy az nem túl szigma. Az igazi szigmák azok az orrukon keresztül lélegeznek, csak mondom. Megértem, hogy 2024-ben ez már teljesen normális dolog, de az, hogy te erre büszke legyél, és még ezt reklámozzad a TikTokon keresztül, azt szerintem még gázabb dolog. Wow. De tudod, mi az, amiben nem gondolsz bele? 5-10 év múlva el leszel felejtve. 5 év. A kötőjelet azt amúgy csak írásba szokták használni, azt nem kell kimondani. Jön egy újabb lány, akinek ugyanolyan szép teste lesz, ugyanolyan szép arca, és el leszel felejtve. Na ne! Másrészt már nem lesz olyan az alkatod. Mivel megy előre a kor, és már utána már nem fogod ugyanazt a teljesítményt hozni. Magyarul nem fogsz miből megélni. Nem láttunk még 50 éves pornósztárokat, amúgy a Kiszell Tünde sem árulja amúgy 60 évesen a kibaszott albumát, vagy mi az naptárát. Dehogy is, nem láttunk még ilyet. Milfeket, dehogy is. Nem, semmi ilyesmi nincsen az interneten. Szerintem amúgy a pornózás az pont egy olyan dolog, hogy életed végéig tudod csinálni. Szerintem Gecin egy hülyeséget beszél. És sőt, mondok egy durvábbat, még akár te is tudod csinálni a pornózást. Mert férfiként is meg lehet ezt csinálni, és úgy mutogatsz a nőkre, hogy hát a nők azok milyen rosszak, ezek ribancok, undorító, úristen, nem fogsz ebből megélni, és te erre büszke vagy. És tudod, hogy miért mondod ezt? Mert neked nincsenek melleid, meg csöcseid, amikkel megcsinálhatnád ugyanezt. Mert amúgy benned pontosan ugyanannyi gerinc van, mint amennyi abban a nőbe szorult. Csak ő neki már saját magával szemben sincsen dignitása, de hogyha neked is lenne mondjuk saját magaddal szemben dignitásod, és nem csak akarnád mutatni az embereknek, hogy te mekkora vagy, hanem tényleg azt is gondolnád, hogy te érsz valamit, akkor nem lelopnád mások videóját, és nem lennél erre büszke, hanem elásnád magad, hogy mások videóiból élsz, olyan szinten, hogy csak letöltöd őket, és ráírsz egy szöveget. Utána lehet panaszkodni, mi az, hogy nekem csak ennyi jutott az életből. Ne alázd meg a férfiakat, attól függetlenül, hogy te jó keresel. Egy erkölcstelen munkával. Erkölcstelen. Ezt ő mondja, hogy erkölcstelen munka. Egy kredit nincs a videója alatt. Egyetlen egy kredit sincs. Ennek a csajnak a neve sincs kiírva amúgy, a másiknál sincsen, a YouTube csatornájukon sincsen sehol egy kredit sem, csak letöltik a videókat, és felrakják őket újra, és megnézik az emberek. Miért ő? Miért ő? Fiú-lány barátság kurvára nem létezik. Na miért nem? Azért, mert feláll a faszod minden egyes nőre. Ezt fogja mondani. Remélem. Nagyon remélem. Hát úgy tényleg nehéz fiú-lány barátságot létrehozni, hogyha egy olyan fiúról van szó, aki utálja az összes nőt, és mindegyiket csicskának látja. Úgy tényleg nehéz a fiú-lány barátság. Vagy hogyha alapból érzéseket táplálsz minden nő iránt. Azt gondolja, hogy létezik, az a legnagyobb csicska. Apukádnak vagy anyukádnak van fiú vagy lány legjobb barátja? Igen. Van. Több is. Wow. Nincs! És ez az igazság. Aki azt gondolja, hogy létezik, az a legnagyobb hazugságban él. Csak gondolj bele, a férfiak az ösztöneikkel gondolkoznak. A faszukkal, igen, ezt akartad mondani. A nők az érzelmeikkel. Ez a kettő különbség. Nem fogok itt mindent szó szerint elmondani, de mindannyian tudjuk, hogy egy férfi hogyan gondolkozik egy lánnyal kapcsolatban. Szóval barátom, ha azt gondolod, hogy létezik fiú-lány barátság, a világ legnagyobb hazugságban élsz. De most a férfiakat fikázta ebben a videóban amúgy, hogy a férfiak nem képesek benne lenni egy férfi-lány barátságban, mert a férfiak mindig többet akarnak. Most konkrétan ezt mondta, a férfiak ellen szólt ebben a videóban. Saját magát fikázta le ebben a videóban. Tehát nem értem amúgy, hogy ezzel amúgy nagyot akart mondani? Kövess be, ha te is azt gondolod, hogy nem létezik. Kövess be, te is azt gondolod, hogy nem létezik. Szerintem létezik fiú-lány barátság. És ha nem jön be a lány, akkor is az összeneiddel gondolkozol, hát pinája van, tesó. Gondolj be, mióta nem szexeltél, így számolod a napokat, és így, aha, meg kell basszom ezt a nőt. Nyilván, hát persze, tesó, hát persze. Mi az, hogy nem jön be? Akkor nézd meg jobban. Itt tartottunk. Fiú-lány barátság. Ez megint rossz. Fiú-lány. A célzásom nem a legjobb. Valamit. Egy büdös csicska vagy. Kösz. De ezt nem azért mondom, hogy lehúzzalak. És Köszönöm, Gergő hogy bele itt, a közösségi médián. Hanem azért, hogy férfivá alakítsák téged. Te? Engem? Na, nézzük. A szemembe. Azt mondtam, nézz a szemembe. Egy csicska vagy. Rosszul esett, igaz? Igen. Számtalanszor esik nekünk rosszul, amikor valaki így beszél hozzánk. De ezeket a mondatokat és ezeket a jelzőket úgy fogd fel, hogy meghallod ezt,
és tovább lépsz úgy, mint egy szigma. Hiszen nekem az a tervem, hogy téged... Most amúgy itt férfiakról van szó, és olyan szavakat használ egy szigma. Nézőt. Ő egy szigmává alakítsa, azt a rohadt. Ő a szigma, ő a top szigma, átalakít mindenkit szigmává. Elvált a gyerek. És ezt a szigma grindsettet vidd tovább mindenkinek, és add tovább. Ezt nem hiszem el. el. Ha szigma vagy, kövess be. Ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el, Gaci. Úristen. Úgy nézel ki, mint egy pattanás. Kommenteken több like van, mint a videón amúgy, Gaci. Ezen egy két fekete ember csókolózik, Lil Nas X csókolózik, azon kétszer annyi like van majdnem, mint a videón. Amúgy nagyon jól megy ez a csatorna, úgy látom. Hogyha ilyen videók jelennek meg a fordítban, akkor az életed egy nagyon rossz irányba halad. Igen, ezeknek a tartalmak... Hát az, ahogy mondod amúgy, ezt pont, hogyha ilyenek jelennek meg, az tényleg rossz. A fogyasztása nem fog előrevinni az életben, és emellett pedig lehúz téged, hiszen olyan tartalmakat fogyasztasz, amik nem értékesek, nem edukálnak téged, és méghozzá csak hűlsz tőle. És örülök neki, hogy szerencsére ez a videó edukatív. Dobta neked a fordítba most ezt a videót, mert ezzel előre lépsz azzal, hogy fejlődj. De ez is a te döntésed. Persze, ez is a te döntésed. Mint az, hogy neked az érettségi után mentél haza és csináltad a TikTok videókat, aztán egy darab érettségivel fogsz szülni 60 évesen is egy olyan helyen, ahol már azt sem tudod, hogy mi van, mert erre vagy hagyatkozva. Döntsd azt magadban, hogy én igen, el akarok kezdeni ezen az úton haladni. És hogy én igenis szeretném azt, hogy fejlődjek, edukáljam magam, és az nem kell más tenned. Mint könyveket olvasni, vagy meg kell venni a kurzusát. Mint az, hogy bekövess engem. Azt a kurva, ez még rosszabb. Nos, olvastam egy posztot, miszerint az iskolában már nem lehet... könyveket ő nem olvas, azt szerintem sokkal többet segítene neki, mert a szóhasználata az nagyon gatya. Azt mondja, hogy ő edukatív tartalmat csinál, de nem választékos egyáltalán a szóhasználata. Nulla a szókincse konkrétan a srácnak. Nem tudom, szerintem inkább könyveket kéne olvasni, és nem TikTok videókat letöltögetni. Lehet használni telefont. És mi az én véleményem erről? Végre valami megfelelő intézkedés van a magyar oktatásrendszerben. Szerintem pont most repült be egy poloska. Be fogom csapni. Szerintem eltűnt. Wow. De ami a véleményem és az igazi gondolatom ezzel a témával kapcsolatban az, hogy végre a gyerekek elkezdenek beszélni. És egy iPhone 8-al csaptad amúgy a madarat? Vagy mi az, bogarat? Egy iPhone 8-al? Tényleg? Egy 10 éves iPhone-nal? Jaj, hagyjuk már, hát én nekem ennél jobb iPhone-om van. iPhone 6 volt? Jézusom. Beszélgetni egymással. És nem azt a rötkes messengert nyomogatják, még az iskolában is, és úgy írnak az egyik pacsorból a másikba, és végre valamit tanulnak is az iskolában. Hiszen valljuk be, a telefon nagyon is elvonta a gyerekek figyelmét az iskoláról. A sok játék, Facebook, az Instagram, a TikTok pörgetése, mind-mind káros hatásai voltak a gyerekek számára. Úgyhogy egyáltalán nem sajnálom egyik diákot se azzal kapcsolatban, hogy minden egyes nap reggel le kell adni az összes telefont a tanáriba. Nos figyelj, ha nem értesz velem egyet, akkor kövess be. Nos, olvastam egy... My god, bro. Miért adnál le bárki a tanáriba? Hát nem is a tanáriba adják le, ez az egyik dolog. A másik meg az, hogy szerintem ez nem az egetrengető probléma, hogy a gyerekeknél van telefon. A baj az, hogyha órán is használják, de nem a tiltásra megoldás ezekre a dolgokra egyáltalán. Itt meg ugye képbe jön az is, hogyha olyan tanárok vannak, akik bántják a diákokat, akkor arról nem fognak bizonyítékot szerezni, nem tudnak, mert nincsen náluk rögzítésre alkalmas eszköz. Aki tiltással nevel, hazudni nevel. Amúgy ez real. Te mobilfox member vagy? A mobilfoxos Roli börtön... Várj, ezt most nem mondod komolyan, hogy... Jaj, beküldted. Ó, azt hittem már videóban indultál ugyanaz zene hallat, kiégtem. Be kerülhet. És ez nem vicc. Biztos találkoztál már azzal a videóval, mikor Roli azt mondja, átvette a céget. Rengeteg pozitív komment jött. Ez addig tartott, amíg Dealer Kevin, a Mobilfox alapítója fel nem jelentette. És ezt egy TikTok videóba tette közzé. És ez még nem minden. Roli Twitteren posztolt, ahol azt írta, hogy átkutatták a házát és bíróság elé állítják. Wow, és te ezt mindet elhitted? Az elég nagy probléma. És végül az, hogy a legrosszabb döntést, amit meghozott, az az, hogy a Mobilfox-szal együtt dolgozott, és bosszút fog állni a cégen. Később a posztja törölve lett. De Roli nem tudja, hogy a milliárdos sneaker üzlettel rendelkező Pohert Balázs bosszút fog rajta állni. Ha érdekel, mi fog ebből kisülni, kövess be TikTokon. Balázs írt egy kommentet, nem gondolta volna, hogy már a szigmákhoz is eljut egyből. Történne a világunkba, ha egy napra eltűnnének a férfiak? Hát szerintem csoda.
Miért? Mert nagyon sok toxik férfi van. És a többi férfi, akik jobban viselkednek? Szerencsére toxik nők nincsenek. Élményed? Az nagyon ritka. Nem mindig. Nagyon-nagyon kevés van. De nagyon sok dolog a férfiaktól függ. Például az építkezések, stb. Szerintem sötétbe hazasétálni nem lenne olyan nehezebb. Volt már olyan tapasztalatod, hogy egy férfi megtámadt, éppen hazasétáltál, vagy hasonló? Ma volt egy olyan. Nem tudom eldönteni, hogy most férfi volt-e vagy nő. Történne a világunkban. És elkezdtem onnan, és le lett vágva a sztori. Az egyetlen érdekes dolog a videóból. Jó, ezt hagyjuk szerintem. Belegondoltál abba, hogy miért vagy egy csicska? Egy napod úgy néz ki, hogy felkelsz, mi az első dolgod? Megnyitod a telefonodat és elkezded körgetni, az pörgetem, és hogy mindig mire jössz rá arra, hogy neked egy nagy adag szar életed van. És megmondjam ebben mi az igazság? Az, hogy ez mindig az. És nem, hogy azzal kezded a napodat, hogy felkelsz időben, adott esetben mondjuk 7-kor, 8-kor, vagy akár 6-kor is. Ez nyilván neked kell kitalálni, de hogy felkezd korábban, mi az első dolgod? Az, hogy mész egy hideg zuhanyt, lefürdesz, és már is mi az első, hogy elmész egy konditerembe, hogy ne gondoljál semmire, ne gondolj azokra az emberekre, hogy akik úristen feltöltik azokat az sikeres dolgokat. Na akkor most ez is rossz. Ajaj, lehet, hogy megverték a kondiba. Amiket te még mindig nem értél meg. Hogy te még mindig az én videómat nézed, és nem, hogy az lenne, hogy már mennél és kondiznál. Kapcsold ki ezt a videót most azonnal, és indulj el kondizni, kacsog gyerek. Belegondoltál abba, hogy miért? Na, ma most mehet a kondizás. Most akkor jó a kondi, vagy nem? Ezt nem értem. Most mondok neked valamit. Egy büdös csicska vagy. De ezt már láttuk. Szupert. Ezt a kurva. Jó, ezt is megnéztük, srácok. Én lelövöm a streamet szerintem. Ez halálos volt, bazd meg. Ez teljesen. Lecsapolt az anyamat. Nekem már nincs kedvem ezt folytatni, mert tényleg az agysejtjeim azok halálon vannak, nem tudom mivel zárjam le ezt a témát, nőjetek föl, könyörgöm. Te beszélsz a férfiasságról, bro, te beszélsz a férfiasságról, meg arról, hogy te hogyan nevelsz férfit, meg hogyan nevelsz szigmát a nézőkből, és az egyetlen dolog, amit letettél az asztalra, hogy szereztél 400 000 feliratkozót a YouTube-on, másoknak a videóival letöltve. Karenes videókkal javarészt amúgy. Szóval ja, ennyivel szeretném ezt lezárni. Nőj fel, kérlek, és úgy folytasd ezt a dolgot. Biztos, hogy tudna ő is értékeket képviselni, meg jó lenne ez, amit csinál, de ez, amit jelenleg csinál, ez szörnyű. Tehát nem ilyen dolgokra kell tanítani az embereket, szerintem egyáltalán nem. És ja, amúgy az oktatás is egész hasznos tud lenni, hogyha olyan iskolába mész, meg olyan céljaid vannak, szóval nem feltétlen hiszem azt, hogy mindenkinek YouTube videókat kéne letöltögetni, meg feliratozni azért, hogy legyen pénze, és munkája meg nem. Keressetek inkább munkát, egy igazi munkát, és akkor megtudjátok, hogy mi a pénznek a valódi értéke, hogy milyen dolgozni esetleg, stb. És akkor utána lehet ezeket a dolgokat elmondani szerintem, mert máshogy fogjátok látni. Ebből biztos vagyok. De ja, addig, amíg ingyen jön a pénz, addig jó, csak hogyha mondjuk ezt a YouTube csatornát egy hét múlva letörli a YouTube azért, mert lopott tartalom van rajta, akkor onnantól kezdve te pénz nélkül maradtál, vagy maximum annyit keresel, amennyit lehúzol az emberekről ezzel a kurzusról, amit te árulsz. Szóval, ja, gratulálok, 20 évesen igazi, nagyon nagy egyéni vállalkozó lettél, de ezt azért nem nehéz elérni, és szerintem ennél többet is le lehet tenni az asztalra, mint hogy ilyen random szigma videókat gyártunk gyerekeknek, hogy most akkor legyetek férfiak, legyetek olyanok, mint én vagyok a király, én. Nem tudom, ez szerintem az annyira nem király, mint amennyire ő mondja, hogy király. Ja, nagyjából ennyi a véleményem. Lejtettem egy csokit. Igen, be van jelentve a Sigma Kft. Vállalkozás. Jó, srácok, kajakámják, már offon vagyok. Köszi szépen. Aztán, ja, majd jövök. Ciao, sziasztok. Köszi, itt voltatok. Ciao. Cső. Szia Manin, ha elfogyott a manit, csak szóljál, donételek 100-at, majd amit lesz, majd elszórjál, de ami a lényeg, hogy a mai streambe kerüljek be, kicsit hamis, te vagy a legjobb az egész kerületbe.